Kedves szüleim! Tudatom veletek, hogy megérkeztem a fodrászhoz. Kopasz vagyok, mint egy villanykörte, ez jó, mert sötétben is tudok levelet írni. Az öreg katonák egy szép verssel köszöntöttek bennünket, este van már este, alszanak a medvék, főbelőném magamat, ha újra kopasz lennék. Egyelőre minden nagyon szép és jó. Mégiscsak más a katonaság, mióta a NATO közelébe kerültünk. Az őrvezetőnk is azt mondta, nem fognak belehalni, mert most már olyan a honvédség, mint a terhesség, csak az első 9 hónapot kell kibírni. Aztán még kedvesen hozzátette, mert ő egy ilyen humoros ember, de a nők is csak azért mondják, hogy a világon a legfájdalmasabb a szülés, mert még nem voltak jól tökönrugva. A katonát heti 2 fürdés illeti meg, de úgy látszik, mi még félig civilnek számítunk. Az otthonról hozott tusfürdő mind a 9 hónapra elég lesz, ugyanis azt mondták, az első 2 hétben nem lehet zuhanyozni, hogy minél tovább megmaradhasson a civil szagunk. A rangokat még nem igen ismerem, de azt tudom, hogy az őrvezetőt és a tizedest úgy kell megkülönböztetni, hogy az őrvezetőnél a mondat bassza meggel kezdődik, a tizedesnél meg azzal végződik. Hogy megkíméljelek benneteket ettől a trágár szótól, mert sok lesz, ezentúl mindig csak azt írom le helyette, hogy issza meg, ahol pedig más trágárságot idézek, ott kipontozom. Persze néha azt fogjátok hinni, hogy a levélpapírba belelőttek egy sorozatot. Az őrvezető, akit itt Rambónak neveznek, tegnap azt mondta nekünk, isszák meg, ezt a 9 hónapot végig lehet csinálni úgy is, hogy sírnak, isszák meg, és úgy is, hogy röhögnek, isszák meg. Ezen a Tóth elkezdett röhögni, és a Rambó mindjárt adott is neki 4 hét laktanya fogságot. Úgy látszik, a röhögve végigcsinált változata rosszabb. A tizedest elneveztük hordónak, mert vagy kong az ürességtől, vagy tele van borral. Egyszer azt mondta, a katona nem fázik, csak érzékeli, a hideget isszák meg. Kedves szüleim, jó lenne, ha megmondanátok, én hőmérő vagyok, vagy lázmérő. Már az első héten eljött a körletünkbe a laktanya legidősebb ezredese, aki könnyes szemmel mesélt az egykori moszkvai kiképzéséről, aztán sírva tette hozzá, hogy ilyesmiben nekünk már nem lehet részünk, mert mi már NATO katonák leszünk. Egy ilyen NATO-s hadseregben még a kaja is jobb. Itt a szakácsok 8 féle tokányt tudnak főzni, és csak azért nem 7-et, hogy nem mindig ugyanarra a napra essen ugyanaz a tokány. Ma végre megint láttuk a tábori lelkészt. Ritkán látjuk, mert mindig menekül az isszák meg elől. Kérdezte, van-e panaszunk? Mondtuk, jéghideg a víz a fürdőben, erre azt mondta, azonnal intézkedik, aztán letérdelt meleg vízért imádkozni. Sajnos közben odajött Rambó, és mivel nem vette észre a térdelő lelkészt, így szólt hozzánk. Isszák meg! Mi a ló hogy csoportosulnak itt isszák meg, becsukom magukat, isszák meg, aztán az egésznek a levét maguk isszák meg, Erre a szegény tábori lelkész úgy kiakadt, hogy 1 hétre bekerült a gyengélkedőre, mi meg meleg víz nélkül maradtunk. Különben a tábori lelkésznek köszönhetjük, hogy a hordó bejelentette, na isszák meg, elmarad a szent estére tervezett 15 kilométeres menetgyakorlat, isszák meg, helyette szilveszterkor tartunk egy 30 kilométerest, isszák meg. A hordó azt mondta, issza meg. Maga a 20. században van.
De mivel 98-ban leszerel a 3. ezredben, nem lesz már katona, issza meg. A szék az nem szék, hanem stoki. És a ruháinkat a stoki méretére kell hajtogatnunk. Ehhez van egy úgynevezett stoki papír, és az Isten mentse meg attól, hogy ennél kisebb vagy nagyobb legyen az összehajtott ruhám. A méretet az őrvezető ellenőrzi, aki nagyon örül, hogy most 20 katonának parancsolhat, mert civilben a 2 ló is csak ostorra mozdult meg neki. Különben a poénjait nem ő találja ki, hanem az előző őrvezetőtől örökölte, aki civilben traktoros volt. Ő egyébként csupa logika, mindenben az észszerűséget keresi, de valahogy mégsem találja. 3 napja például gyalogsági ásóval nyíratta velünk a füvet, tegnap előtt villával pucoltatta velünk a krumplit, ma pedig megmagyarázta az egésznek a lényegét. Isszák meg! Ami gömbölyű, azt vinni, ami szögletes, az gurítani, nem célszerű, de baromira katonás. Isszák meg! Sokszor dicsekszik az iskolázottságával, de szerintem annyi egyes kapott évente, hogy a naplójukból találták föl a vonalkódot. Az őrvezetőnek köszönhetően már azt is megtanultuk, mit kell tennünk atomvillanásnál. Isszák meg, 2 lehetőség közül választhatnak, isszák meg. Vagy hasra vágódnak és kúszni kezdenek a legközelebbi temető felé, vagy szembefordulnak vele és jól megnézik, mert ilyet a büdös életben nem látnak többé. Remélem januárban hazajutok, ha nem, akkor megint írok, addig is csókollak benneteket, Tomi. Utóirat, Rózsit csókolom, mondjátok meg neki, nem tudnak annyi brómot tenni a teámba, hogy ne hiányozzon.